Fú, most a Baldur's Gate 3 egy kicsit felpedzegette a csőrömet. Hogy tudatosodott bennem, hogy az turn-based fight skillja van. De nem is értem, hogy miért gondoltam, hogy az ilyen Diablo jellegű. Talán a kamera nézet miatt, de... Hát nem tudom, gondolkodom, hogy megvegyem, de... Az a, hogyha játszok vele, biztos, hogy streambe fogok játszani, és nem tudom, hogy ti akarjátok azt látni, hogy én Baldur's Gate ezek. Úgyhogy a fele szöveget nem fogom érteni valószínűleg, meg amilyen megfogalmazásban mennek manapság a játékok, az valami zseniális, de ott rohadjanak meg mind. Na várja. Mind oda fogtok fagyni. Hát alapvetően az volt a cél, hogy RPG legyen, basszus, hát. Igen, de mondjuk a Baldur's Gate-ek mindig is olyanok voltak, hogy az Icewind Dale, vagy bármi, amit csinált a BioWare, csak aztán egy kicsikét elkorcsosodtak valamerre, amerre nem kellett volna. Na, kiolvadtak végre a csávók. Ezzel mit érek egyébként, hogy így... Na várja, van egy mágusuk, van egy sunyifixük. Gyere ide, ez az. De még a végén még feltámasztod őket. Amit én nagyon nem szeretnék. Hopp, kisztéptem belőle az egzisztenciát, ezt figyeltétek? Azt engedd el, mert ezt inkább. Ne azt, ezt. Mert harc közben is azt mondjuk, hogy All Together. Ó, van, valami trófeát kaptam. Jó, na jó. Nagyon jó. Ezt mondjuk utána, amikor fekszek a földön és akkor ütlegelnek játékokban. Hát az életben nanáhogy utálom, de hát ott ki szereti. It's over. Én tudom, hogy megveszem, jól lenne kobban tolni, de nincsenek barátaim, akik fogékonyak rá. Micsoda? Mivel körökre osztott, max kérdezel. Ja, az tök jó lesz, nyomom a harcot, az egyetlen dolgot, amit értek a játékban, és srácok, egyébként most miről is volt szó? De zseniális egyébként, tehát amit láttam róla a streamet, eszméletlen jól meg van csinálva az egész. Mert a karakteralkot... Majd mondom. Ha eszembe marad. I see the bandits didn't pose you any trouble. No, but that's not why you're here, is it? No. Something's happened. We need you back in Dalimil. What is it? The whole town's in uproar. Ó, lázong a falu. That Lubor is a bearer. What? Seems that one of our parties wasn't as thorough as they should have been. They let one of the bandits escape. And his escape route took him right through Dalimil. Some of the children spotted him, and he was about to silence them. And when Lubor felled him with a bolt of magic, and without a crystal. Hoppa! But that's not possible. It is, if he's a bearer and has been hiding it all these years, which is what people are saying. If he has, well, I wouldn't blame him. No man is branded by choice. Still... all those people see is a man who's lied to them all his life. One who has made a leader of himself when the world believed he should have been a slave. Fuck. I don't know where we go from here, but I know one thing. Lubor needs all the friends he can get right now. You're right. És egyből portálódunk is elfele. Ó, Frenzi, köszönöm szépen neked is az eddig 20 000 befizetett koldénárt. Nem fogom megúszni. Kopaszkutya, neked is nagyon szépen köszönöm. And now everyone knows. Még jó, hogy kiírja a stream elemet. Neked is köszönöm szépen, Zoli. I forgot to reach for it. Well, it was bound to come out sooner or later. We're sorry, Lubor. We tried to keep running, but we just couldn't anymore.
There's nothing to be sorry for. I rather enjoyed playing the hero for once. All that matters to me is that you two are safe. Look at him talking to his betters like it's nothing. All lies, I'll wager. Just like the ones he fed us all these years. Once people make up their minds, it's hard to change them. We need to do something, and quickly. Convince the people not to let their prejudices blind them. Convince them that nothing has changed. That their enemy lies outside these walls, not within them. You're right. We should speak to everyone. I'm glad you agree. I'll handle the townsfolk. I'm a Dalmek born and bred. They listen to me. You head to the tavern. Make Conrad and Natalie remember who Lubor really is. They know that Lubor and I are friends. I might not make for the most impartial of interlocutors. Lord Underhill of Randalar's League of Merchants, however, is a trusted and impartial mediator of note. I'll do what I can. Lubor, stay here with the children. I can't promise anything, but we'll try. And that is all I can ask of you. Tehát egy ilyen véletlen akció közben Lubor elsütött egy villámot, kristály nélkül, ergo hordozó. És a hordozók ugye nem túl megbecsült szerepben tetszelegnek ebben a világban, és most az egész piac az elkezdett lázongani emiatt, és most meg kell győznünk az embereket, hogy ne ez alapján döntsék már el, hogy most Lubor jó fej vagy sem. PC-re van Twitch bővítménye, és nem tudom, az PS-re lesz. Hát Krisztán, az a baj, PC-n nem fogok tudni játszani. Nem olyan erős a streamer gépem. Ráadásul, ahogy én láttam, hallottam, a PC-s verzióval vannak problémák, ha streamelné az ember egy és ugyanazon gépről. Fizikai megjelenésről lehetett tudni? Mármint a Baldur's Gate? Hát az szeptember valamikor, nem? Hát akkor már fizikailag fog megjelenni. Legalábbis úgy tudom. Na. Közben akkor menjünk be a bárba, mert az volt bárba, a késdobálóba. Hello. And we fell for it. We followed him. A bearer. Édes Istenem, és... Forgive me for disturbing you, but could I have a moment of your time? I've seen your face before. As have I. Lord Underhill, wasn't it? Igen, úgy mutatkoztunk Of be. the League of Merchants. That's right. I wanted to speak to you about Lubor. The rumors that he's a bearer. All true, I'm afraid. He'll never be mayor now. Not if I have anything to do with it. But what of his wares? Bearer or no, his steel is highly valued throughout the Republic. In this, at least, he's done the town a service. Might that not earn him a little leniency? Leniency? He pretended to be one of us when he was laughing behind our backs all the while. I'm sorry, my lord, but he lied to us. He lied to you. He cannot be trusted. So what do you propose? Will you drive him from his home? Close his forge? Perhaps. That is a question for the people of Dalimil, and they will thank you not to get involved. Az nem volt túl pozitív. Nem, tehát az, ha valaki hordozó, annak kész vége. Nor I. Conrad and Natalie refused to consider anything but their own wounded pride. Vigyük el a főhadiszállásra, aztán csá. For now, we should report back to Lubor. All right. Tehát ez a mértékű megkülönböztetése az embereknek, ilyet én még nem tapasztaltam egyébként. Hogy kiderül róla, hogy ő most picit más, mint a többi átlag ember, és valahogy pozitívilag más, tehát az, hogy kristály nélkül tud mágiát alkalmazni, ennyit a különbség a normál hordozó és, vagy a hordozó és a normál ember között.
És de bírnám, hogyha kiderülne valahogy a történelem folyamán, hogy az emberek végig tudtak mágiát alkalmazni réges-régen, csak aztán elkezdték elfelejteni. És azok, akik még mindig képesek mágiát alkalmazni, azok voltak éppen, akik megmaradtak a eredeti formájukban, vagy nem tudom, hogy ezt hogy mondjam, ne mondjátok el, hogyha tudjátok a választ. És milyen gyorsan elfelejtik, hányszor húztak ki a seggüket a szar. Így van, tehát azonnal. Ez olyan, mint a való világban is lehetett ilyet tapasztalni, kiderült valakiről valami, ja, az egy olyan kis mocsok, és elfelejtik nyomnak az agyukban egy reszetet, hogy eddig mit csinált. Beszarok. Na és most tényleg ebbe a játékba még beletették volna a rasztokat, lett volna ilyen meg olyan színű bőrözet, na srácok, abból lett volna ám baj. Tehát lett volna egy csoki színű hordozó. És ütik-verik az utcán. Jó, ilyen nem volt mondjuk a játékban, de a történetben az, hogy benne van a lore-ban, hogy a hordozókat nagyon lenézték. Lenézték, hát megvetették. Jobban mondva, a lenézés az kegyes dolog ahhoz képest, hogy ebben a világban mit kapnak. I assume the situation is hopeless? There's still hope. But... De hogy megtudjuk, mi a terv. Perhaps not in this lifetime, I think it's fair to say. You mustn't think like that, Lubor. Give them time. They'll come around. We'll talk some sense into them in the end, you'll see. No, you won't. And your efforts would be better spent elsewhere. But Lubor... Rosina would often tell me that steel does not lie, that a blade is a reflection of the smith who forged it. To yourself be true, that was her point. Rather an ironic one when you consider that her life was taken with a blade of her own making. But I do not doubt that she was always true to herself and what she believed in, right to the end. And so must I be. I must do what I know to be right, no matter what others might think of me. And now, I know what that is. I must embrace my new role of villain so that the people of Dalimil have something to unite against. For only united can they hope to stand against the threat that awaits them. I'll need to make a suitably dramatic exit, of course. Don't go, Lubor. You're the only one who was ever kind to us. We'll be all alone. Again. Trust me, little ones. It is for the best that I go. Not only for the town, but for you, too. How could it possibly be for the best? These children need you. The least you can do is give the townspeople a chance to change their minds. I would not take it, Victor. It's over. Over, you say? And so just like that, you're going to throw this town and these children to the wolves? I thought you were better than this. But it seems you had me fooled as well. Victor. Forget it. Do what you will. Na. Viktor is besértődött. Sure you're making the right choice, Lubor. Szia, Zoli, jó játékot. I believe it's the best one. Yes. But where are my manners? Here. A reward for clearing out that bandit camp. Right then. I have packing to do. If there's anything I can do. Anything. I'll bear it in mind. Thank you. Most azon gondolkodok így, hogy emlékszek-e én még a Death Strandingnek a végére. Mondjuk emlékszem. Azt végig kell játszani harmadszor is majd. Na. Hát ez megint nem volt egy túl pozitív kimenetelő sztori. Nem tudom, ennek van-e valami jelentősége, hogy kiderült Luborról, hogy hordozó, hát lehet, hogy majd a jövőben lesz valami. Na jó, akkor viszont World Map, és akkor mehetünk...
Ja, megjelent a térképen Kratov. Az új falu, amit megnyitottunk, és akkor mehetünk vissza ide. Leadjuk a mellékeket, aztán folytatjuk a fővel. Mivel kétszer mentem neki. Ja, várj, tehát az csak a fináléhoz vezető út, Lidérc, azt nem felejtem el. Az nem, az megvan. Az nagyon jól megvan, mert ahogy mondod, igen, kétszer mentem neki, mert hát... Sőt, az első végigjátszást nézem, akkor 3-szor. Na, valami változás van-e? Aha, vannak cuccok. Ezt megnézzük az irodánkat, aztán majd megnézzük, hogy drága kovácsunk mit alkotott. Szeva, Oszkár. Az, fú gyerekek, az egy nagyon fájdalmas stream volt. Tudom nektek is, mert mondtam, hogy még fél óra és vége, azt még 2 óra múlva is még ott gürcöltünk. De köszönöm szépen, hogy kitartottatok. Szegény Eloise. Nem tudja elhinni, hogy Theo-nak annyi. Csak itt elvileg vannak új cuccok, de izéket kapjuk meg sorra a cégéreket. Itt egy ilyen csokobó. Itt egy olyan csokobó. Tehát ugye a Death Strandingnek minden spoilermentesen, ugye el kell vinni egy csomagot a térkép legnyugatibb oldalából a legkeletibbbe, és az utolsó szekvenciában én olyan lazán otthagytam a csomagot az állomáson, és úgy indultam el, és csodálkoztam, hogy elértem a célt, és mondom, itt kéne valaminek jönnie is, és nem jött, és akkor néztem meg, hogy nincs nálam a csomag. Vissza megint a francba, és onnan újra, akkor már jöttek a dolgok. Hú, az kemény volt. Na, és a ketten ütik a vasat, de jó lesz. És kérem az OP kardot. You remember Camille? We'll be using his level work for the grip. The steel, meanwhile, will be tempered in a fire, burning the cinders you charmed out of old Zoltan here. And that whetstone from the outer aisles, that'll be what gives the blade its edge. And the final flourish will be my talented colleagues' engraving. A team effort led by the greatest blacksmith alive. Now. Save that talk to the thing's finished, yeah? Ez a fajta testtartás a teljes elzárkózásnak a jele. To the bellows it is then. Tehát minden, amit eddig csináltunk, azoknak a azokból jövő tudással megalkotják nekünk a legóp fegyvert. Nagyon remélem, hogy a Bastard Sword-ot. Well, bugger me. We actually did it. Az... Igen. Hát ha az értékei is olyan jók, mint ahogy kinéz. Ragnarok, bazzeg! És nem a skandináv mitológiai Ragnarok miatt vagyok elsápadva, hanem Final Fantasy-ben, sorozatban valamit jelent a Ragnarok. This was just following the footsteps of the greats of old. It'll take more than that to earn us our place in history. De kíváncsi vagyok a statokra, hogy miket dob. Mert ha 2 pontot, én hülyét kapok. Most mire kell még anyag, hogy lefessétek, vagy mi? Nem figyeltem. Ez nagyon remélem, hogy az OP fegyó lesz. You leave this list with me. I was hoping you'd say that. One legend at a time, eh, lads? Before you start on the next, who fancies raising a cup to friendship reforged? Good idea. No more drinking to forget my past. It's about time I had something to celebrate. Then tap the kegs! Vulcan's boys are on their way! Yeah, éljenek a vulkán fiúk!
Na. Na, vagy ebben a világban is a Ragnarök Odin végzete? Ez egy nagyon jó mondat volt egyébként, most így leesett. De egyébként ugye a Final Fantasy-ban, egész pontosan csak a Final Fantasy... Mi van? Gotterdammer Burg Design... Jó, oké. Köszönjük. És ez egy legendary card. Na, tehát, hogy a Ragnaröknek hívták például a Final Fantasy 8-ban az űrhajót, amivel repkedtünk. Fel kellett menni érte az űrbe, hogy mentünk fel, arra már nem emlékszem. Be kellett szállni az űrhajóba, megoldani a kínját, baját, aztán csapatni vele. Na várjál, itt még valami van. I never thought me and Zoltan would ever speak again, let alone work together. And if it hadn't been for you, we wouldn't. You've been a good friend of me, Clive. The best. Én annyira várom, hogy a csávó elmosolyodjon már egyszer. So, will it be? Az Excalibur semmivel se jobb. Valami más? Semmi. Oké, Rainforce, semmi. Semmi. Jó, de várjunk már egy pillanatra, nem tettük be az Excaliburt. Hát nézzük már meg azt a drága fegyvert, ha már nagy nehezen megszereztük. Igen. Hát azért az a 25 az úgy elég jó. Hát ha nem is ezzel fogom Odint levágni, a következő OP fegyverrel biztos. Amit mindjárt meg is nézzünk, hogy mi kell hozzá, de előtte megyünk mithez leadni ezt a cuccot, illetve nem mithez, csak ugyanarra a helyre. Hi, Guts, hello! Vagy Goots. Na, mint mondottam, volt elvileg egy ilyen, ha jól számoltam, egy ilyen 6 főküldetés, és egyébként vége van a játéknak. Szerencsére sikerült úgy megnéznem, hogy hol tartok a játékban, hogy nem spoilereződött le egy küldetés cím sem, azok azért elég árulkodóak. Azt, hogy csináltam, azt meg ne kérdezzétek, mert nem fogom elmondani. Na, itt van a mocskos 3 robotból a cucc, most már takarodj innen. So, is it good news or bad? Good, thankfully. Here. That's brilliant! Thanks a blimmin' million! I'll fit into the smelter right away! Azonnal be is olvasztod? És mit csinálsz belőle? Így, ez hangos. May I present to you Egy új kályha. the Telemon Furnace? Ain't bad, is she? She's a beauty. You saved my bacon again, Sid, and I ain't about to let your good deed go unrewarded. It's fine, really. My bag's flexible enough already. Oh, don't say that. I'm sure I can make a few improvements to it yet. You could just buy me a bigger... How about that clasp? Looks a bit stiff. Reckon you could loosen it up and make some more room? And I reckon I know how. With a new alloy we've been working on. The Telemon furnace was just what we needed to perfect it. It's a metal, see? So it's lovely and strong, but it's also, well, stretchy, if you can believe it. Stretchy metal. Hajlékony fém. Well, if you insist. That is the spirit. You'll love it, I promise. Ettől meg egy OP páncélt kapok? So, what do you reckon? It's
actually quite ingenious. Thank you, Owain. Shh, don't mention it. You earned it. And I wanted to get some practice in using that metal anyway. Reckon we'll have all kinds of uses for it around the hideaway. Can't think of any right now, but that's our job, innit? Dreaming up new ways to make life easier around here. Maybe even out there, too. One day, the whole world's gonna know about the inventions you've helped us put together. That baggy wasn't the first of many. You mark my words. Istenem, ez annyira beleégett az agyamba. Their eyes, I'm sure. Ha nem tudná valaki, az Elden Ringben van egy fő boss, aki nek van egy mondata a fázisváltás közepén, hogy micsoda az, hogy együtt leszünk, mint egy család, és hogy mondja, hogy together, az olyan creepy, hogy ez valami hihetetlen. Expendable Potion Snatcher. Aha, tehát akkor még több potion lehet nálam. Inventory Maximized. 8544-re nőtt. Nagyszerű. Na csőváz. With to this. Na jó. Bye bye. Na, van-e még valami leadandó? Nem. Na. Aha, és fel tudunk venni új adományokat, akkor azt megteszük, aztán megyünk Joshuával beszélni. Ugye Joshua eléggé kapta az előző kalandba, mert hát Odin vágott egyet a tengert, vagy óceán, na minden, sok volt a víz. És hát Joshuát pont elkapta, de túlélte. Viszont az óceánt azt nagyon derekasan ketté vágta. Az egy giga jelenet volt. Tehát olyan mózesi játékok voltak, hogy... Nem ide. Clive, nem ide. Picit arrább. A cuki nőci, az. Majd, hogy ő. Fate Undying Ring of the Swift. Édes Isten, most figyeljetek, most 2005 Renown pontunk van. 2800-nál jönnek hát elvileg az utolsó két cucc, tehát még iszonyatosan sok mellékkülletés lesz, nem áll. Nem azért, mert unom őket, csak haladnék. Na, jó, megvolt kard a helyén, úgyhogy akkor mehetünk, és akkor nézzük meg, mi van Joshuával. How are you feeling, Joshua? Better than I was. But not nearly as well as you should be. Your cuts and burns may have healed, but your body still bears the burden of every spell cast. And what would you have had me do? It was no ordinary foe we faced. It was the Warden of Darkness. Yet still, it was not enough. The king could have ended me at any moment, but instead chose to toy with me like a curl does a mouse. Yeah. You underestimate yourself. Oh, it was crystal clear. Only one man established his dominance that day, and that man was Barnabas. I'm sorry, brother. That was ill-spoken. It's just... I have never felt so powerless. And when so many are looking to us for strength, perhaps the prince feels the same. Tényleg nem tudjuk, mi van Dionnal, ő ugye a kis királyságába összeesett. Az ismeretlen nyomor negyed. Azt nem mondta, hogy itt van Dion, mert hülyét kapok. Gondolom gyászolják a halottakat, amit ugye Bahamut... Aha, ott van. A királyölő. Az a jelenet az nagyon durva volt. Neki még szerintem lesz fontos szerepe a sztoriban. Különben már halott lenne. A szerelme vajon még él? What is this place? Jaj, a sárkányfű árus kislány. Don't move.
Freeze! Ne mozdulj! Na, a lándzsáját is elhozták. Ja, de cuki! Őt ugye már rengeteg jelenetben láthattuk. Here, it's fresh from the well. Friss víz. Kicsit nekem is lidérce egyébként, nekem is gyanús, hogy ez a kis csaj szinte mindenhol ott van, de lehet, hogy ez is csak egy úgymond egy olyan fura véletlen a sorsnak. Mondom, hibáztatja magát, hogy ez mind az ő hibája. Told me spirits sometimes get lost, and that the lanterns guide them to their proper place. I set one on the river for her when she passed away. The fiend works from the shadows. Was it you who guided my hand then, Ultima? No, not you. This is my doing, my fault, my sin to bear. And for it, I must atone. Your hurts are healing nicely. It was my poultices that saw you well. You make them? And sell them, or try to. Earns me enough for bread, most days. Forgive me. I have nothing to... I know, but I couldn't just leave you lying there. Kicsit, mint a idősebb hangja lenne a kis csajnak, mint ahogy kinéz. You're going then? Of course. I'm healed. Thanks to you and your poultices. Will you promise to come back and visit? Oh. Lehet szegény magányos. Érdekes, hogy nem mutogatnak rá, hogy ezt mind ő tette, mert tudják, hogy Bahamut volt a pusztító, de akkor nem tudják, hogy ő a herceg és hogy ő a Bahamut domináns. Well, Phoenix, it would seem that I owe you my wings. És mi az a vörös pont a holnál? Az állandóan ott van. Perhaps he can find an answer. You will be returning to Waloed soon, I gather. I see no reason to wait. Then neither do I. I can think of a few, but I doubt they'll stop you. You will take your medicine. Of course, Lady Daya. Set on leaving already, are you? How long will it take us to get back to Ash? Dunno, about the same amount of time it took us to get here. Maybe less, if your uncle can find someone trustworthy to patch up the Enterprise. All depends on where we're putting into port, mind. Yes. It's not as if we can put ashore wherever we choose. We have to assume that the whole of Ash is hostile, and that we'll be attacked on sight. Then we must find a place they won't think to look. And I have an idea who might know of one. The Professor! I'll go and tell you come in. While you're plotting our course, I'll be in the shelves with your lawsman. I wish to pick his brains about Ultima. Then I'll talk to Karen about supplies for the journey. They may not be easy to come by in Ash.
Your brother's body won't take much more of this recklessness. You know that, don't you? I do. Ez nem volt, ez egy űrállomás. Jaj, hol hallottam ezt a klasszikust? Na, speak with Vivian Ninetales. Jaj, a Viviannel kell beszélni, hogy áll a birodalomnak a egész világnak a helyzete. Ó, és vannak úgy... Ne. Van mellék is? Nem, de van új levél. Bazd. Na jó, mutasd. Mi az új, mutasd. Ó, csak egy hallelujah. Tudjuk hol van? Nem tudjuk, hogy hol van, bakker. The Tricyclic Terror. A current traders traverse on Velcro told me the colossal beast that had controlled the journey. Dragon, a Lion and a Scorpion all at once. Akkor ez is egy ilyen izé lesz, kiméra. Velcroy. Hát ezt biztos, nem most fogom felderíteni. I still say it were a compliment. Say it all you like. It doesn't make it true. Figyelj, már térdig ér a haja a csajnak. És a haját figyelitek, ugye? Ugye a haját figyeli mindenki. Na jó. Ah, Clive. I was wondering when you'd arrive. Please tell me you've come to take our young prodigy here off my hands. I'm not here for Mid. I need information on Ash. Then why not ask Molly if you can look in one of her ovens? Go on. As soon as the Enterprise is ready, we'll be setting out for Drake's Spine. And we're going to need a safe place to land. Preferably one that won't see my ship blown to shit and splinters. If it were that easy, do you think Waloed would have resisted invasion for so long? Very little is known of Ash, and the information we do have is spotty and outdated. We have the good King Barnabas to thank for that. Waloed's borders have been closed to outsiders since the day he seized the throne. If there is anywhere safe to land, you won't find it on my map. Then tell us what we will find. I'm sure you know better than we do. But no splinters. All right, if it will get you out of my hair. But interrupt me, and it's over. Understood? Wow.